Biztosan ti is átéltetek már olyan számotokra rejtélyesnek tűnő véletlent, amivel azóta sem tudtok mit kezdeni. Például egy barátoddal pontosan ugyanarra gondoltatok többször is egymás után, vagy egyszerre szólaltatok meg ugyanazt mondva. Ha ritkán van ilyen, el is felejtitek, de ha sűrűbben, akkor már elgondolkodtat. Nos, higgyétek el, a tiétek valószínűleg semmi ahhoz képest, amit most hallani fogtok. Viszont azt tudnotok kell, hogy a videó címe nem véletlenül valóság vagy kamu. A történetek közül az egyik saját kreálmány, viszont a többi valós esemény. A te dolgod kitalálni, hogy melyik a kamu. Na kezdjünk is bele! A 307-es szoba rejtélye. Kentucky, Louisville, 1953. Mr. George D. Bryson üzleti úton volt, amikor is bejelentkezett a Brown Hotelbe. Miután kitöltötte a bejelentkező lapot, megkapta a kulcsát a 307-es szobához, amelyet el is foglalt. Később lement a recepcióhoz, mert egy levele érkezett. A borítékon az ő neve és szobája száma, a 307-es is szerepelt. Legnagyobb meglepetésére azonban kiderült, hogy a levél tartalma nem is neki szólt, hanem a 307-es szoba előző vendégének, akit szintén George D. Brysonnak hívtak. Mennyi esély van rá, hogy két ugyanolyan nevű személy száll meg ugyanannak a hotelnek, ugyanabban a szobájában, egymástól valószínűleg csak egy-két nap különbséggel? A két iker rejtélyes halála. Finnország, Rahe, 2002. március 6-a. A sajtó, többek között a BBC News egy különös halálesetről számolt be egy egypetéjű, 70 éves finn ikerpár halálával kapcsolatban. Az ikrek közül az egyik akkor halt meg, amikor a fővárostól 600 kilométerre lévő Rahe községben egy teherautó halálra gázolta, miközben kerékpárjával megpróbált átkelni egy úton. Az ikerpár másik tagja alig 2 órával testvére halála után halt meg. Na vajon kitaláljátok, hogy miben? Nos, igen. Őt is egy teherautó gázolta el, ráadásul testvére halálának helyszínétől mindössze 1,5 kilométerre, szintén kerékpározás közben. Az ügyben eljáró Maria Lina Huchtala rendőrnő szerint nem valószínű, hogy a másik áldozat tudott testvére haláláról, mivel akkorra még nem tudták értesíteni a hozzátartozókat. Továbbá elmondta, hogy bár ez egy forgalmas útszakasz volt, balesetek csak nagyon ritkán fordultak itt elő. A hajam égnek állt, amikor megtudtam, hogy egypetéjű ikrekről van szó. Az az érzésem támad, hogy talán valaki odafentről intézte ezt így, tette hozzá. TV-műsor a jövőből. Lengyelország, 1990. K. Berwinski lengyel munkanélküli egyik barátja egy álláslehetőséget ajánlott a férfi figyelmébe. A férfi ugyan megkérdezte, hogy miféle munka ez, a barátja nem tudott többet mondani a pontos címen kívül, ahol lehet érdeklődni. Berwinski elhatározta, hogy másnap elmegy a megadott címre, hiszen dolgoznia kellett a megélhetésért. Este lefekvés előtt megnézett egy filmet, melynek egyik jelenetében egy autó gázol halálra egy a járdáról óvatlanul lelépő, tarka mintás ruhás nőt. A jelenet végén az autó belerohan egy parkoló teherautóba, majd a sofőrje sértetlenül kiszáll és pánikba esve elrohan. Berwinski reggel útnak indult a megadott címre, hogy megnézze magának azt az állást. Körülbelül félúton lehetett, amikor irdatlan csattanást hallott. A hang irányába nézett, de már csak azt látta, hogy egy füstölő autó áll becsapódva egy parkoló teherautó hátuljába. Rögtön azután pedig észrevett egy nőt, aki az úttesten fekszik, tarka ruhában. A balesetet okozó autó sofőrje ekkor szállt ki a roncsból, majd elrohant. Berwinskit az eset olyannyira sokkolta, hogy inkább hazament, hogy kiheverje az eseményeket és áttette másnapra a látogatást. Este ismét tévézett, ezúttal is egy filmet nézett meg, melyben a főszereplő egy motelben kap takarítói állást. Berwinski másnap elment megérdeklődni a munkát, és legnagyobb megdöbbenésére a megadott címen egy motel volt. Azonnal eszébe jutott neki az előző esti film, és amikor megtudta, hogy takarítói állást kapna, teljesen ledöbbent. A férfi elfogadta a munkát, viszont az eset után 2 hétig egyáltalán nem kapcsolta be a tévéjét. A Titanic jóslat. USA, 1898. Morgan Robertson kiadja könyvét, az eredetileg Értelmetlenség címre keresztelt fantázia regényt, mely később a Titán végzete címmel lett ismert. A könyv nem volt jelentős mű egészen 14 évvel későbbig, amikor 1912. április 15-én a Titanic elsüllyedt. A regényt akkor kezdték el felkapni, amikor egyre több hasonlóságot véltek felfedezni a regénybeli történések és a Titanic katasztrófája között. Mindkét történet egy hajó elsüllyedéséről szól.
A hajók nevei is hasonlóak, mivel a regénybeli hajót Titánnak hívták. Mindkét hajót elsüllyeszthetetlennek hitték. Mindkét hajó 269 méter hosszú volt. Mindkét hajó az első útján süllyedt el, és mindkettő egy jéghegy miatt. Mindkét hajón mentőcsónak hiány volt, részben ezért veszett oda több ember, mint kellett volna. Lehet, hogy nem is a véletlennek köszönhető ennyi egyezés. Egy teória szerint a Titanic valójában nem baleset áldozata lett, hanem szándékosan süllyesztették el egy biztosítási csalás miatt. Ez esetben az sem kizárt, hogy a csalók erre a regényre alapoztak, amikor kifundálták tettüket. A titokzatos szerzetes. Josef Einer egy ismert festő volt Ausztriában a 19. században, aki rendszeresen depresszióval küzdött és többször öngyilkos akart lenni. Legelső öngyilkossági kísérlete 18 éves korában volt. Megpróbálta felakasztani magát, de ekkor megjelent egy rejtélyes szerzetes, aki megzavarta tettében, így a festő túlélte az esetet. 4 évvel később, 22 évesen újabb mélypontra került, és ismét megpróbálta felakasztani magát, de a misztikus szerzetes ismét megjelent, és megakadályozta a halálát. 8 évvel később majdnem meghalt, mert emberrablók vitték el politikai meggyőződése miatt. A titokzatos szerzetes azonban ismét megjelent és megmentette. A festő ezután hosszú évekre felhagyott a próbálkozásokkal, majd 68 évesen végül sikerült fejbelőnie magát. A kegyeletet az a misztikus szerzetes végezte, akinek nevét Einer soha nem tudhatta meg. Megegyező életutak. USA, 1939. augusztus 19-e. Ohióban egypetéjű ikrek születtek, akiket 3 héttel születésük után elválasztottak egymástól, és adoptálták őket 2 különböző családnak. E 2 család nem ismerte egymást, nem tudott egymásról semmit, ennek ellenére mindkét baba a Jimet kapta keresztnévként. Jim Springer tudott róla, hogy van vagy volt egy ikertestvére valahol, így 39 év elteltével 1977-ben úgy döntött, hogy felkutatja. Amikor a nagy találkozás létrejött, hatalmas megdöbbenésükre furcsa egyezőségeket fedeztek fel egymás életében. Mindketten Ohióban nőttek fel, egymástól 45 mérföld távolságra. Gyerekként mindkettejüknek volt egy kutyája, és azt mindketten Toynak nevezték el. Felnőve mindketten fa megmunkálással foglalkoztak a saját műhelyükben. Mindketten Ohio különböző megyéiben részmunkaidőben sheriff helyettesként is szolgáltak. Mindketten Chevrolet márkájú autót vezettek. Mindketten Linda nevű nőt vettek feleségül. Mindketten láncdohányosok voltak. Mindkettejüknek egyetlen gyermeke volt, akiket James Allennek kereszteltek el. A különbség csupán annyi volt, hogy még egyikük 2 ellel írta az Allent, addig a másik 1-jel. Házasságuk után néhány évvel mindketten elváltak. Később mindketten újraházasodtak, és mindkettejük új feleségének neve Betty volt. Az eset 1979 körül látott napvilágot, és a Minnesota Egyetem pszichológus professzora Thomas G. Bouchard foglalkozott vele, akinek szakterülete az egypetéjű ikrek voltak. Az elátkozott autó. USA, 1955. szeptember 23. James Dean, Hollywood feltörekvő fiatal színésze imádta a száguldást, és rendszeresen hódolt is szenvedélyének. Amikor megmutatta újonnan vásárolt Porsche 550 Spider típusú autóját Alec Guinness színésznek, Guinness bajlósatónak nevezte az autót, és azt mondta Deannek, hogy ebben az autóban egy héten belül halott lesz. Pontosan 7 nappal később, a Giant című film forgatása közben Dean kikapcsolódásként éppen egy autóversenyre tartott, amikor sportautójával karambolozott egy Ford Custom Tudor kupéval, és még aznap egy kórházban életét vesztette. A szerelője, Rolf Wüterich szintén vele utazott, de ő megúszta a balesetet egy állkapocstöréssel. Később az autó roncsait egy bizonyos George Barris vette meg, ám amikor a műhelyben levették a trélerről, a motorblokk kiesett belőle és rázuhant az egyik szerelő lábaira, szilánkosra törve azokat. Az autót végül Barris alkatrészenként értékesítette. A motort és a vezérmű tengelyt dr. Troy McHenry és dr. William Escrid orvosok és amatőr versenyzők vásárolták meg, akik a saját autójukba szereltették be az alkatrészeket. Nem sokkal ezután egy Kaliforniában tartott versenyen mindkét autó ütközött, és míg Escrid túlélte a balesetet, McHenry belehalt sérüléseibe. A Porsche 2 kerekét Barristől egy fiatalember vásárolta meg, a felszerelt kerekek azonban egyszerre kaptak defektet, és az autó egy árokban kötött ki. A fiatalember megúszta ennyivel a történteket.
Ezek után Belis úgy döntött, nem ad el több alkatrészt senkinek a Porséból, helyette felajánlotta a kaliforniai autópálya rendőrségnek, akik egy garázsban tárolták a roncsot egészen addig, amíg a garázs teljesen leégett. Csodával határos módon csak az autó úszta meg a tűzvészt. A járgányt később kiállították egy sacramentói középiskolában, ahol lecsúszva az emelvényről eltörte egy diák csípőjét. 1959-ben egy újabb kiállításon minden látható ok nélkül 11 darabra hullott szét. Végül 1960-ban teherautón akarták elszállítani Miamiba, de oda végül soha nem érkezett meg, mert az úton rejtélyes módon nyoma veszett. Az autót azóta sem találták meg, pedig James Dean halálának 50. évfordulóján a Volo Auto Múzeum $1 millió megtalálói díjat is kitűzött rá. Nos, remélem tetszett nektek ez a kis összeállítás, amelyből ne feledjétek, az egyik történet kamu, a ti dolgotok kitalálni, vajon melyik lehet az. A következő ilyen témájú videónál elárulom. Ha viszont nem szeretnél tippelgetni, írd le kommentbe, hogy neked melyik rejtélyes véletlen tetszett a legjobban, és ha a videó is tetszett, ne felejts el feliratkozni, hogy legközelebb sem maradj le az újabbakról. Én köszöntöm a figyelmeteket, sziasztok!